Na, hello. Ugye láttátok, most fotót csináltam az indulásról, mert közben pont 7 óra van, azt hallgattam az asszonyt a rádióba, hogy milyen a műsor, amit csinál. És így közben meg indulni is kellett, úgyhogy most csak egy spot, egy fotót csináltam csak így róla. És nem is akarok hosszan csinálni videót most erről az egészről, amit akarok mondani, mert kijegyzeteltem magamnak, ugye nem káptalan a fejem, úgyhogy fogalmam nem volt már, hogy mikor, mit, hogyan csináltam, vagy hogyan, milyen adatok voltak ugye az első pálcánál, és ugye az volt az adat, hogy az első pálcát azt 85.271 kilométernél vesztettem el. Tehát elmentem kvázi majdnem 90.000 kilométert úgy, hogy 12 pálcás volt az autó. És ez volt, kérlek szépen, azt mondja 2022. április 19-én. Na most van, ugye 2022. április, és 2023 kvázi szeptember vége, amikor elvesztettem a 11-es pálcát, tehát most ugye 10 pálcás az autó, és úgy néz ki, hogy 30.762 km, tehát mondjuk 31.000 kilométert mentem el a 11-es pálcával. Nem tudom, lehet fogok keresni valakit itt a környékünkön, akinek van ilyen szar leolvasója, mert egyrészt nem nagyon könnyítok hozzá, meg nem is akarok, másrészt meg én már egyszer vettem egy ilyen szar, de vagy az autóval nem sikerült összehangolódnia, vagy a telefonommal, de úgy döntöttem, hogy én ezzel nem kilódok. Tehát ez valakinek már sikerült, akkor majd tárgyalunk, hogy mit csináljunk. De mondjuk esetleg ránézek. Bár lehet az lesz, hogy most megy szervizbe, és megkérem a szervizt, hogy írja már ki, hogy hány százalékos ők. Még elvileg úgy is kell aksit nézni, hogy hány százalékos az aksi. Már rendes volt, kiengedett a kollega. Köszi gomb. Tegnap a fiam azt mondja, hogy apa, miért nem csinálnak egy tényleges köszi gombot az autóra, amit csak így megnyomsz, és akkor 3-at villant, és hello. Ugye pont az előttünk lévő autós az úgy hagyta, és egy 10 percen keresztül villogott, amikor beengedtem. Vicces volt a szitu. Bocsi. Sajnos az a kőgés, ez megmaradt. Tehát 10 pálcás, ugye? 85.271 volt, amikor 11-re értünk, és 10-re értünk 117.033-nál. Ugye most van 118.000 benne. 2000 km múlva vinnem kell szervizbe, ahol is ugye most nekem meg kell történjen a hajtóműolajcsere. Ugye ezt 60-nál cseréltettem, most megint cseréltetem, szerintem elég 60-anként, nem hinném, hogy sűrűbben kéne. Nem hinném, hogy bármit elérek vele, nem érzek se bármit, hogy befolyásolt volna az autó működésén, de nyilván jót tesz neki. A traktorba is cserélem az olajat, folytatom meg mindenben, amiben csak lehet. Talán még rövidebb idő alatt is, mint ami munkaóra elő van írva. Ebbe se állt, szerintem. Azt mondja, hogy mi változott. Gondolkodtam rajta, hogy most a 10-es az miért jött meg hamarabb. Tehát, hogy miért van az, hogy 80 akárhány ezer kilométert elmentem, mennyit, és 85.000-et elmentem ugye a 12-es pálcával, és a 11-es pálcával már csak 30-at. És milyen változások álltak be az életünkbe. Nem tudom, hogy befolyásolják-e ezt vagy sem, nem tudom, mi befolyásolja. Az biztos, hogy amíg a 12-es pálca ment, addig ugye nagyon-nagyon kevés villámtöltés volt, nagyon-nagyon kevés utcai töltés, mondjuk 22 kW-os töltővel, vagy 25-össel, villámmal ugye. Én kis villámnak hívom, meg nagy villám, kis villám, nagy villám, de most azóta van egy csomó, de nekem ez maradt meg ugye az autóval miatt, mert nagyobbat úgy tudok használni.
És annyi változás állt be, ugye, hogy lett itthon a garázsban a fali töltő. Tehát most már nem csepegtetve töltöm a gyári kis adapterrel, kvázi mint a laptopomat, hanem kapott egy normális fali töltőt, és ugye 32 amperrel tolja, ugye 6 kW. Mennyi az? 6, bocsánat, sose tudom. Tényleg ciki, de ez van. Hát nekem itt az 6 kW-ot ír ki, 6 kW-os töltés. Ugye ezt használja, tehát gyakorlatilag gyorsabban tölti az aksit. Mondjuk úgy, hogy dupla olyan sebességgel, mint amikor csak simán a konnektorról, sukorról töltöttem. Nem tudom, hogy ez befolyásolja-e. Nekem annak idején egy akkumulátorokhoz értő ember, aki trolliknak az akkumulátorával foglalkozik, mérnök gyerek, azt mondta, hogy ha tudom, csepegtetve töltsem. Most én nekem baromi jó az a gyorsabb fajta töltő, mert többször is előfordult az, hogy egy nap mentem annyit, hogy rá kellett, hogy töltsek. Na most nyilván az azt jelenti, hogy egy nap volt olyan, amikor 2-szer is töltöttem, sőt volt olyan nap, amikor 3-szor is töltöttem. Úgyhogy ez van. Nem tudok ezzel mit kezdeni. Ha egyszer használni szeretném, akkor muszáj használjam. Úgyhogy nem annyira gondolom, hogy érdekel az, hogy ez most befolyásolta az aksit vagy se. Nekem azért kell az autó, mert használni szeretném. Nem pátyolgatom itt, mint egy kisbabát. Megy az aksi, ez van. És ugye mi változhatott még? Ugye változott még az, hogy kurva sok útfelbontás van azon az útvonalon, amin általában haladni szoktunk, ugye ez a Pesti út befelé, és emiatt áttettem a reggeli bemenetelt a nullásra. Ugye nullás, M3 bevezető fixen minden nap. Na most ráadásul ugye gyerekem is, de én sem szeretek, basszus 4:45-kor fölkelek ahhoz, hogy beérek a gyerekkel a suliba. Jó, az én választásom, tudom, de hát akkor is nem. És tökön tele van, és bizony néha nem sikerül olyan időbe elindulni, és olyankor meg aztán nyomjuk neki. És hát én nyomom neki. Gondolom, hogy ez se olyan jó, hiszen intenzívebb használatban van az aksi. Na, most kimész, vagy mit csinálsz? Isten áldjon meg tégedet. Biztos elkezdi kifúrni magát, mert nagyon rossz itt kijönni. Ebbe a Maglódról kivezető kanyarnál van itt egy utca kifelé, és hát onnan halál kijönni. Tehát basszus, borzasztó. Sokszor kiengedem, és akkor meg olyan lassan indulnak el, hogy azt csak akarom, ugye a mögöttem lévő sort tartsam, de hát ezek a szerencsétlenek muszáj kijönni a Pest felől olyan forgalommal, hogy egyszerűen sose jön, különben azt gondolom, ő is el akar jutni a melóhelyére. Na mindegy. És visszatérve, tehát gondolom, hogy az intenzívebb energia kivét az akkumulátorból, hát ezt se hiszem, hogy marha jót tett neki. Úgyhogy gondolom, hogy csökkent a százalék. Mit írtam még fel? Azt mondja, hogy igen, és azt mondja, igen, és ennyi. De tulajdonképpen én azt gondolom, hogy ez a kettő, tehát mindaz, hogy gyorsabban van töltve, mindaz, hogy ugye a nulláson járok, ugye kvázi autópálya használaton vagyok. Azt gondolom, hogy ez biztos, hogy befolyásolta, hogy hamarabb elment a 11-es. Most ez nem siránykozás, tehát ne értsétek fél. Egyébként, ha valakinek van még valami ötlete ezzel kapcsolatban, az nyugodtan kommentáljen, mert engem érdekel, tehát, hogy én ezeket gondoltam úgy főoknak, aztán majd meglátjuk. Most jön megint ugye majd a tél, kíváncsi vagyok, hogy a 10 percával a telet hogy fogja viselni, így a nulláson, meg majd, hát most már ha majd vissza lehet térni a városi útvonalra. Akárhogy is veszem, ugye a több kilométer is ugye a nullás felé, mert akárhogy is nézem, hogy a nullás fele, ugye mértem már többször volt videóban, és így arra 43 km környékén van. Ha megyek a Pesti úton befelé a városon keresztül, akkor meg ilyen 32-35, nem is tudom, valami ilyesmi. Nyilván attól függ, hogy éppen melyik utcát választom. És így
Hát ugye majdnem egy 10 kilométerrel kevesebb. Ha meg oda-vissza nézem, ugye akkor meg 20, azért meg elég tetemes. Mondjuk sose jövök vissza a nulláson, tehát nulláson csak befele megyek, úgyhogy inkább csak egy 10-es a különbség. Mert hazafele mindig a városon keresztül jövök. Mindig kell kiflit hozni, meg ezt kell hozni, meg azt kell hozni, és akkor ugye ott vannak üzletek, itt a nulláson meg nyilván nincs, tehát ezt nem kell külön dragozni. Igazából most ennyit akartam ezzel kapcsolatban. Most is a nulláson tépek befelé. A franszkarikát, bemegyek a városon keresztül. Legalább megnézem, milyen lesz a helyzet. És akkor így akkor méri is, hogy meg is tudom kvázi mutatni, hogy hány kilométer. Ja, a 30 valamennyi lesz. De akkor szépen becsorgok. És tök mindegy. Szerintem van rá időm. Úgyhogy ennyi. Közben azért zajlik az élet. Facebookon betámadtak minket, mert még a feleségem csinált egy ilyen kis helyi híroldalt, ahol nem akarunk politikát, és minden ilyen politikai hirdetés, meg politikus megnyilvánulást, sőt a politikusokat is, hogyha épp olyanok, hogy nem tartják be a szabályokat és politizálnak, akkor a hőbörgőket, ezeket mind kidobáljuk a csoportból. Nincs is nagy létszám a csoportnak, zárt csoport, és tényleg az ilyen úti történések, meg stb. És van olyan, hogy másik híroldal tett ki olyat, és megosztotta nálunk, amit megint csak nem értünk, hogy miért kellett. Azt is ugye írtottuk, aztán ki is dobtuk magát a csoportot is. És valaki által ez a bizonyos rágalmazó hírcsoportnak az egyik hírét sikerült becsempészni oda hozzánk, és nem vettük észre, nem vagyunk sokan, ugye két admin, két moderátor volt, és most az egyik admin már ki is esett a történésből, és az lett, hogy a politikai párt följelentett minket a munkahelyeinken emiatt. 4 napig volt kint ez a nem túl helyes megnyilvánulás, nem vettük észre, egyik tagunk se szólt, hogy van kint egy szarság, és porul jártunk, hogy úgy mondjam, de hát, hogy is mondjam, aki oda tartja a fenekét, az ne csodálkozzon, hogy na, értitek, most nem ragozom a történetet. Úgyhogy jó, megkaptuk a magunkét, hát majd meglátjuk, hogy a munkáink, amikor a vizsgálatot lefolytatja, akkor mi lesz a végeredmény. Reméljük, hogy nem lesz komoly, hiszen mi mindent igyekeztünk megtenni, és ennél bizonyíték is van, hogy ne lehessen egymást sárdabálni. Az már egy más tészta, meg egy teljesen magánvéleményem, hogy most az, akiről éppen a rágalmazás szólt, az megérdemelte ezt, vagy se. Tekintve, hogy közszereplőről van szó, én úgy gondolom, hogy neki ezeket nyelni kéne, de nem bírja nyelni szegény, úgyhogy muszáj volt minket, akik egyébként teljesen ártatlanok vagyunk az ügyben, minket vegzelni és feljelenteni. Ugye arról nem beszélve, hogy ilyen politikai jellegű karaktergyilkosság főképpen, és oda-vissza dobálják a hatalmas nagy szaros sárkupacokat egymásra. Aztán van, aki jobban viseli, van, aki kevésbé, van, aki bosszúálló, van, aki kevésbé. Megmondom őszintén, hogy én már nem szeretem ezt a Gyömrő nevű kusztustalanságot, amit csináltak. Olyan lett már ez a Gyömrő, mint egy tumor. Volt egy helyes kis község, mindenki ismert mindenkit nagyjából, de tudtuk családszinten, hogy kihez tartozik, el voltunk. Így a paraszt, szó szerint, tehát az ilyen parasztkodásokon keresztül, ki mit termelten, én ezt csináltam ugorka, tól egész a fiataloknak a diszkós kis bunyóig, ugye másik faluból jött a csajozni, akkor azt megverték, vagy nem tudom, tehát ezek a tipikus ilyen vidéki dolgok mentek, és sajnos a politikusok ugye a haszonszerzés okánál fogva ezt a néhány ezer lélekszámú települést ezt fölhízlalták egy 24 000-re. Infrastruktúrát ugye nem fejlesztettek hozzá,
ugye a házak azok most már úgy néznek ki, Budapesten bárhol mész, tehát hogy vagy össze vannak nőve a házak konkrétan, telek az már nincsen, csak egy zsebkendőnyi, tehát szinte füvet nyírni se kell, sőt sokan még esetleg tesznek rá műfüvet, vagy nem tudom, tehát ilyen elkorcsosult tumor lett az egész, egy ilyen teli van olyan ember, akit nem is ismerek, ami mondjuk magában véve nem lenne baj, hogyha ezek az emberek mondjuk esetleg most hajlandók lettek volna beilleszkedni, de ugye nálunk is megy ez a feljelengetés, hogy hangos a kakas, meg a többi, úgyhogy na értitek, tehát biztos van másnak is ilyen tapasztalata, aki így agglomerációval lakik, hogy hízik az a hely, ahol lakik, és nem feltétlenül jó ez. Na ez van, úgyhogy gyerekek. Úgyhogy mi is kaptunk a szarszakból bőven a fejünkre ezen a Facebookon keresztül. Egyszer kiléptem a Facebookból, de aztán visszajöttem, mert egy csomó ismerősöm van, aki itt ezen keresztül érek el, vagy látom, hogy mi van vele. Lassan úgy érzem, hogy igazából a Facebooknak több kára van, mint haszna. De gondolom ezzel nem én vagyok egyedül így. YouTube nekem sokkal barátságosabbnak tűnik, meg igazából a YouTube nyújtja nekem azt, ami engem úgy érdekel. Tehát rakat információt találok meg. Ezt mondtam a másik videóban, nekem a YouTube-ban mint egy könyvtár. Hogy bármi érdekel, ahhoz hozzá tudok nyúlni. És akkor meg tudom nézni. Akkor tényleg a kocsinak, a lámpájának volt a Skodánál cseréltem izzót, az kicsit bonyolultabb volt, ott néztem meg. De minden, tehát motoros kapa, traktor, ami nekem az érdeklődési köröm, arról mindenről van fönn videó, ha meg nincs, akkor csinálok. Tehát, hogy, és akkor onnantól kezdve van. Én ezt nagyon hasznos dolognak tartom, hogy most itt is a politika ezt mennyire szövi át, vagy se, hát tulajdonképpen engem nem érint, mert annyira próbálok kívülállni a politikától, és annyira próbálom magam távol tartani, amennyire csak ezt felnőtt emberként, vagy hogy mondjam, állampolgárként megtehetem. Nyilván az embernek vannak kötelezettségei, de én ezt tényleg próbálok az egésztől távol maradni, mert úgy gondolom, hogy ettől nagyobb dágvány a világon nincsen, mint a politika. És gyűlölöm is a politikát, és meg a politikusokat is mindegy szálig. De ez már az én személyes véleményem. Jó, itt meg igazából az autóról kéne beszéljek, úgyhogy ezt be is rekeztem. Na, hát 10 kilométert mentünk, így nagyjából annyi is fogyott. 21 perc telt, és még alig mentem csak 10 kilométert. Elég barátságos, mi? Na jó, úgyhogy mostában sokat gondolkodtam ezen az autócserén, de olyan anyagi helyzet van, hogy most egy ideig biztos, hogy nem lesz cserélve a járgány. Igazából nincs is rá szükség, hogy cseréljem, tehát semmi nem indokolja. Egyedül az, amit már előző videóban mondtam, ez a váltó dolog, de hát ezt még próbálom megoldani, úgyhogy inkább lesz egy harmadik autó, azt meglátjuk. A gyerek megcsinálta sikeresen a C1-et, kapásból elsőre, ugye, ami azért csodálatos, mert mi egy gram angol nyelvleckét nem vettünk neki, tehát ez a nulla angol nyelvleckével saját magát fölfejlesztette. Hát csodálatos tényleg. Hát, nem tudok erre mit mondani, hogy kurva jó nyelvérzéke van, meg neki ez olyan természetes, mint tudom én, nekem volt a sárgöröngyökkel való dobálozásomnak idején. Hát ő egy kicsit előrébb mert az életbe valószínűleg. És nem úgy lesz, mint én, akit a környezete oda rúgdos, ahova éppen akarna. De hát ez van. Jó van. Akkor most ezt bezárom. Csorgok befele, itt a Pesti úton, jó van, egy dugó van, már látszik, úgyhogy biztos, hogy megint van valami útfelbontás. Már most látom, hogy nem fog áttérni erre az útra. És ennyi. Jöpsz, és nem világít, most nézem a jobb oldali lámpán. Úgyhogy izzócsere, de fasza lesz. Próbálok, erről is van videót cserélni, hát ha sikerül. Úgyhogy, na, hát ennek a résznek itt most vége, majd bent még lövök egyet, hogy lássuk, hogy milyen adatokkal érkezek meg. Na, ez egy csúcsmenet volt, gyerekek. 33 km-t 1 óra 35 perc alatt. Ez a teljesítmény, apukám. Basszus. Azt mondják, drága a benzin. Annyi autó van, mintha ingyen osztanák, csak így halkan jegyzem meg. Na, maradt 107 kilométerünk, úgyhogy ez nem volt egy
csúcsmenet. De, mert 140 volt, azt hiszem, amikor indultam, és most ugye a 33-at mentem el belőle. Hát végig is akkor az ugyanannyi, de hülye vagyok. Ez 140, hát akkor ugyanott vagyunk, jó, akkor nem szóltam egy szót se. Na bár. Na, ez a mai befejezés. Végül szerencsésen megoldott a kutya probléma, hogy nem kellett elmenni a kutya miatt. Ellenben ki kellett menjek a telekre egy kis zöldet szedni a tyúkoknak. Úgyhogy ez nem egy szimpla hazaérkezős történés, hanem még kinn is voltam a telken. Úgyhogy kb. 3 órás utam volt, és olyan durván 68 kilométert mentem szerintem. Ugye most a 72, ez már a telekkel együtt van, és 69 marad benne. Azt mondja, hogy 5 sávos aksi, és ez a mai napnak a vége. Úgyhogy, hát nem lett rövid videó, pedig rövidet akartam csinálni, ilyen pár perces, de hát ez megint túlszaladt. Na mindegy. Legyen egy szép napotok, aztán majd egyszer csak fölrakok megint egy következőt ezután. Na, hello!